A tételek szerkesztésére szolgáló panel 6 lapot tartalmaz. Ennek az első lapján találhatók a tétel szerkesztésére szolgáló alapadatok, mint a tétel szövege, mennyisége és egysége, a díjképző tényezők, a gépköltség és a díj. A szilver és a bronz verzióban itt a normaidő található. Itt található még az anyagár. A munkanemek százalékos eltérítését egy külön ablakban lehet megadni. A tételpanel eszköz során találhatók a költségvetés fejezetei, valamint a tétel megjelenésével kapcsolatos elemek. Ezek közül az elsőben a stílusokat tartalmazó listát találjuk. Egy stílus a tétel formázásait kompletten tartalmazza és névvel azonosítja. A normál nevű lesz mindenkor az alapértelmezett. A megjelenés betűtípusát tartalmazza a következő lista, amit a betűméret követ. Míg a betűtípus a teljes tételre vonatkozik, addig a betűméret és a betűstílus kategóriánként adható meg. Így a tételszám, a mennyiségsor és a szöveg saját méretben és stílussal használható. A tételpanelen az elemek méretének a megjelenítése változtatható, amihez egy választólistát használhat. Ez kis betűméretű beállításoknál hasznos. Az itt látható eszköztár első 2 elem a stílusok kezelésére szolgál, az elsővel a központi stílustárban rögzíthető az éppen aktuális stílus, míg a második lehetővé teszi az aktuális költségvetéshez egy korábban kidolgozott változat hozzáadását. A figyelett tartalmazó-ikon lehetővé teszi, hogy egy különleges karaktert szúrjon be a tétel szövegébe vagy mennyiségi egységébe. A tétel megjelenés egy-egy kategóriájának a betűstílusát határozhatja meg a következő 3 ikon segítségével. Ennek a lapnak az alján található a tételpanel státussora, ahol az aktuális tétel mennyiségének a felhasználása, a tétel származási helye és az esetleges megjegyzésre vonatkozó adatok, illetve a költségvetésben elfoglalt fizikai helye található. A következő fülön a tételnek a normasorai találhatók. Ez a Silver verzióban csak látható, a Gold verzióban pedig ki is dolgozható. Az itt látható erőforrások a tételek árazásának és a szükséglet meghatározásának az alapját képezik. Az eszköztáron található ikonok segítségével a norma szerkeszthető, az aktuális tétel az erőforrások áraival újraárazható, illetve egy tétel összes erőforrásaival szűrve karban tarthatjuk az erőforrások adattárát. A kívánt erőforrás során duplán kattintva annak adatai azonnal szerkeszthetők, illetve az akár egy másikra is cserélhető. A műszaki jellemzők fölött találhatók az önadattárból származó tételeknél a rendelkezésre álló jellemzők, amelyek az adott tétel alkalmazásánál részletesen meghatározzák a műszaki tartalmat. Természetesen a felhasználó ezt saját maga is elkészítheti, vagy akár módosíthatja is. A mennyiség részletezés fülön jegyzettömbszerűen kidolgozható a tételhez egy méretkimutatás, amely egyrészt a mennyiség meghatározására használható, másrészt a felmérési napló nyomtatásakor tételesen meg is jeleníthető. A költségvetés másik tételében már kidolgozott méretkimutatás kiválasztható, és a tételben felhasználható. Ugyancsak itt kezdeményezhető a felmérési naplóban a tételhez egy kép hozzárendelése, ami jelentősen javíthatja a dokumentáció minőségét, ami akár elvárásként is jelentkezhet. A megjegyzések és könyvjelzők fülön lehet megadni a tételhez kapcsolt nyomtatandó,
vagy nem nyomtatandó megjegyzéseket, illetve itt rendelhető a tételhez egy könyvjelző, ami a költségvetésben való navigációt segíti. Az alvállalkozó lapon az aktuális költségvetési tételhez kiválaszthat egy alvállalkozót az alvállalkozók adattárából. Lehetősége van arra, hogy az azonosító mezőben megadja a számát, vagy csak jelzi, hogy az adott tétel kivitelezését egy alvállalkozó végzi, akit nem nevesít. A költségvetésben tárolhatja a tételekben használt alvállalkozók adatait, vagy akár el is távolíthatja azt. Valamennyi tételéből eltávolíthatja az alvállalkozó hozzárendeléseket, vagy fejezetekhez, munkanevekhez egyszerre rendelheti azokat hozzá. Az alvállalkozók adatait akár külső állományokba is exportálhatja.